Havasalföld, egy határvidék, ahol a történelem sűrű kötfájtla mögött birodalmak árnyékai vetődnek a falvakra és városokra. Hogyan alakította át a török terjeszkedés évszázadai ezt a földet? Milyen volt az élet ott, ahol a politika, a hit és a kard örökös küzdelemben álltak? Tandemadásunk legújabb részében a fejedelmek bonyolult szövetségeit és a kultúrák egymásba olvadó lenyomatait kutatjuk. Vendégünk ebben a témában dr. Papp Sándor, az STE középkori és kora újkori magyar történeti tanszék és az altaisztika tanszék tanszékvezető egyetemi tanára. Köszöntöm a stúdióban, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Nagyon szépen köszönöm a meghívásokat. Még a műsor előtti percekben beszélgettünk arra, ahogy ön is említette, hogy egy bizonyos perifériáról beszélünk itt, és ugye még ön is feltette a különleges kérdést, hogy miért pont a Havasalföld. Talán visszapasszolnám önnek a kérdést, ha szabad ilyen fogalommal éljek, hogy miért pont a Havasalföld. Akkor kérdezhetném úgy is akár ezt, hogy milyen jelentőséget tölt be az általunk most ebben az adásban vizsgált időszakban a Havasalföld. Ugye itt nagyjából a 15, ha jól emlékszem, jól tudom, 15 és 18. század közötti időszakról beszél. Ugye mindenki a saját kutatási területeiről tud legtöbbet beszélni, és előre kell bocsátanom, hogy a mai Moldva, Havasalföld és hát valamennyire Erdély 20. századi története az ugye Romániához tartozik. Viszont amikor a román államok kialakultak hosszú évszázadokon keresztül, ugye azoknak egy elég határozott vazallusi jellege volt, és évszázadokon keresztül valamilyen nagyhatalomhoz kellett, hogy igazodjanak. Ugye kiinduló pontként a Magyar Királyság, amivel kevésbé szeretnék itt most foglalkozni. Utána Moldva esetében a Lengyelország rettenetesen fontos volt, de mind a kettőnek alkalmazkodni kellett az aranyhordához, a krími kánsághoz, az Oszmán Birodalomhoz, és amikor a felvezetésben említette, hogy periféria, hát románként természetesen nem periféria, mert hogy a nemzet története, de a nagy folyamatokat, hogyha a nagy államoknak a történetén keresztül nézzük, és abba helyezzük bele azoknak az országoknak a történetét, ami így a határmesdjén húzódott, akkor természetesen a központhoz, a centrumokhoz képest periférikus jellegük is van. Egy nagyon fontos dolog szerintem, hogy alapvetően ugye két román államról beszélünk, ugye Erdély egy kicsit más ebben természetesen, viszont a Moldva és Havasalföld a mai 21. századi szemlélő számára egy román területnek a törzsterülete. De aki a témával foglalkozik, az annak számára teljesen világos, hogy ugye egy nyelven beszélő, egy vallási körhöz, az ortodoxiához tartozó térségről van szó, de ez egy teljesen más állami hagyományt jelent. Tehát Moldva és Havasalföld, ami valamilyen szinten a mai napig a román történészi közgondolkodásban, vagy amennyire én belelátok a román nép közgondolkodásában, a románok közgondolkodásában is megvan, azért ez a mai napig megnyilvánul, akár ha bárkiről beszélnek. Én magam is tapasztaltam, hogy abban a pillanatban keresik, hogy az illető Jassi, bukaresti, tirgovistjei, tehát hova tartozik, és ez ennek a történelmi hagyománynak a része. A saját kutatásaim szempontjából, ugye én nem Románia történetével foglalkozok alapvetően, úgy kerültem bele a képbe, hogy az Oszmán Birodalommal és annak eleinte csak Erdély történetével, Erdély kapcsolataival foglalkoztam, és szembe kerül az ember rendszeresen azzal a ténnyel, hogy összehasonlítják Moldvával, Havasalfölddel,
Miközben nagyon kevés alapkutatás folyik Magyarország részéről, vagy a magyar történetírás részéről a moldvai és havasalföldi, most a mi esetünkben havasalföldnek a történetére vonatkozólag. Viszont abszolút legitim megközelítés, hogyha az Oszmán Birodalom felül nézzük, és Erdélyt ugye 1541 után folyamatosan az Oszmán Birodalom vazallus államának kell, hogy tekintsük, akkor az összehasonlítási pontok, hogyha meg akarjuk fogalmazni, hogy ez ténylegesen mit jelent, ugye mindig valamit valamivel összehasonlítva tudunk pontosan körbeírni, akkor Erdély jogi helyzetének, társadalmi szokásainak, katonai helyzetének és a többi megvizsgálása és az oszmán portához való kapcsolatának a megvizsgálásához a legkézenfekvőbb moldva és havasalföldnek a történelme és azzal való összehasonlítás. Úgyhogy én így kerültem bele, és nagyon örülök annak, hogy felmerült bennem még doktorandusz időszakomban Bécsben, mikor doktoráltam, hogy komolyan vegyem a román tanulást, és jártam is egy ideig elég sűrűn ottani levéltárakba, kézirattárakba, és írogatok is a témáról, mert valóban találtam egy olyan területet, amit egészen sokáig csak román kutatók, és csak román kutatók számára végeztek. És ha szabad azt mondanom, hogy azért a magyar történetírásban van néhány olyan személy, aki kifejezetten ennek a román világnak, vagy ennek a vazalitási kérdésnek nagyon komoly szakértője. Nemrégiben halt meg Miskolci Ambrus, őt feltétlenül meg szerettem volna említeni, mert eleve eltén a román tanszék vezetőjeként a halála előtti megjelent utolsó munka is a románság középkori történetére vonatkozik, és ez egy nagyon fontos, bizonyos mértékben ilyen kis kérdéseket tett fel hozzá, tőlem is kért adatokat, tehát valamilyen szinten én is, ha nem is a munkálatban, de egy kicsit ilyen tanácsadóként itt-ott felbukkantam a kutatásai közben. A másik Borsi Kálmán Béla, aki egy későbbi időszakot néz, 19.-18. század vége, a legutóbbi könyvéről írtam egy recenziót, ami nagyon elgondolkodtató volt, hiszen a Havasalföld alapvetően a mai román államnak a központját jelenti, és nagyon fontos a havasalföldi társadalomtörténet, illetve az a vándorlás, ami folyamatosan Tesszaloniki környékéről a rétoromán világból folyamatosan megy Havasalföldre, onnan folyamatosan Erdély fele, vagy a Temesvár felé, és ő ennek a korszaknak, ennek a témának rendkívül komoly szakértője, nagyon sokat tanultam a munkáiból, és alapvetően erdélyi történészként, erdélyi témával foglalkozó kutatóként egy fiatal kutatónak, Kármán Gábornak a nevét kell említenem, és ezt a munkát, amit Lovro Kuncevicsel együtt készítettek. Ez a The European Tributary States of the Ottoman Empire in the 16th and 17th centuries. Így van. Köszönöm szépen. Ebben nekem is van egy elég hosszú cikkem, de ennek a kötetnek az a lényege, hogy első alkalommal próbálta átfogni azt a kérdést, amit én magam oszmán szemszögéből megpróbáltam elvégezni, hogy úgy beszélünk a vazallus államokról, hogy igazán nem kapcsoljuk össze, és nem nézzük meg egy ilyen komparatív vizsgálattal. Ez a könyv megjelenés előttig érvényes, hogy mik az azonosságok, mik az eltérések, hanem mindenki a maga nemzeti történetét mondja, és egy-egy utalást tesz kifele. És a Kármán Gábornak és a Lovro Kuncevicsnek az ötlete volt, hogy összeültetik
a téma különböző helyről, Dubrovniktól kezdve, Románián keresztül, Erdélyen keresztül, oszmanistákat, lengyelországi kutatókat, tatárokkal foglalkozó kutatókat, ugye a krimi tatárkánság is ebbe a körbe tartozik, és ez az első komoly kísérlet volt egy összehasonlító eredményre, külön tanulmányok formájába, vagy ilyen könyvfejezetek formájába, amiből most egy nagy IRC projekt kezdődött, és nem tudom hány éven keresztül, amit a Kármán Gábor nyert meg, és azt gondolom, hogy ez egy mintaszerű vállalkozás arra, hogy kell egy történelmi problémát nemzetközi szinten megszervezni, megvizsgálni, és ezek az eredmények azt hiszem, hogy sokkal közelebb fognak állni a végeredmények a valósághoz, mint hogyha mindenki csak a saját nemzeti történeti vizsgálatait folytatná. Ön szerint mi lehet az a probléma, vagy mi lehet az a kiindulási pont, ami miatt eddig ilyen megközelítésből volt megvilágítva ez a probléma? És miként szolgálhat feloldozásként az a nemzetközi megközelítés, vagy az nemzeteken ugye átívelő, hogy a logikai kapcsolóelemeket is nézzük, ahogy azt ön is említett? Én azt gondolom, hogy a nemzeti történetírásnak először föl kell épülni. Először tisztázni kell valamilyen szinten, ugye ez a nemzeti történetíráshoz hozzátartozik időnként, különösen, ugye ezt el kell mondanom, Moldva és Havasalföld esetében sokszor előfordul, de időnként nálunk is, hogy mítoszteremtések folynak. Tehát ahhoz, hogy egy világos képet kapjunk, ahhoz először mindenkinek belülről a saját nemzeti múltjával kell szembesülnie, vagy elfogadja azt, hogy egy ilyen lilaködös romantikus történeti konnotációba menekül, vagy megpróbál ebből kitörni, és források alapján, módszertani finomságok alapján megpróbál a realitásokhoz közelíteni. Én úgy gondolom, hogy a 20. század vége, 21. század elején már minden személyi és anyagi feltétel megvolt arra, illetve elegendő forrással is rendelkezünk, és elég szabadsággal, hogy a forrásokhoz hozzá lehessen jutni. 10-20-30 évvel ezelőtt bizonyos levéltárak szinte teljesen zártak voltak, vagy nagyon nehezítve volt, hogy hozzájusson az ember az anyaghoz. Most ez az utóbbi 10 évben rendkívüli módon megkönnyítetett, ezáltal a kutatóknak van miről beszélni, és tavaly májusban tartottam én is egy előadást, a Kármán Gáborék szervezte bukaresti konferencián, rendkívül jó hangulatú rendezvény volt, és mindenki abszolút felkészülten és nagyon mély forrásbázissal jelent meg a konferencián. Úgyhogy ha ez a dolog így fog tovább menni, akkor én azt gondolom, hogy a régió történelmi múltjára rávetődő milyen, hogy is mondjam, téveszmények, azok szépen lassan le fognak épülni. Nyilvánvalóan ez pedig alapvető fontosságú lenne annak érdekében, hogy mélyrehatóan megértsük ugye az adott területet is, ha csak időszakosan is beszélünk róla, tehát ugye adott időszaktól adott időszakig is, de alapvetően pedig ugye egy holisztikusan tekintve is, ugye, hogy honnan hová jut az emberiség, és hogy hogyan, a különböző területeket hogyan érinti. Konkretizálva egy kicsit a beszélgetésünknek azon részét is, ugye, hogy az adott időszakot vizsgáljuk, ahogy azt ön is mondta, mi nem Magyarországra fogunk most a török hódoltság idején tekinteni, a török megszállás alatt, hanem itt a Havasalföld tekintetében mit lehet elmondani, hogy tekintve azt, hogy tudjuk, hogy Magyarországon milyen hatása volt a török időszaknak, mi mondható el a Havasalföld tekintetében? A korábbi román történetírás mindig összehasonlította egy szempontból, annélkül, hogy igazán vizsgálta volna, de egy szempontból mindig összehasonlította Magyarország történetével, és ez abból is adódott, hogy
Ugye a 19. század második felétől és a 20. században azért a két országban, különösen Trianon után kialakult politikai helyzet így ki is kényszerítette, hogy egyfajta folyamatosan egymásra való reagálások történjenek. Na most, amit a románok, ezt nekem is mondták, hogy jöhetek én azzal, hogy milyen viszonyban volt a Portához, na de ők soha nem kerültek úgy török fennhatóság alatt, mint Buda. Tehát akkor az ő helyzetük az különb, mint Magyarországnak a helyzete. Én ezt kicsit megmosolyogtatónak tartottam, mert az, hogy a Budát elfoglalták a törökök, az nem azért adódott csak, természetesen ahhoz kellett egy Belgrád elveszte, vagy Nándorfehérvár elveszte, egy Mohácsi csata és a többi, de hogy mi volt az a csapás irány, amely a törökök számára meghatározó volt, és láthatólag nem Moldva és Havasalföld iránya volt a fő csapás irány, mert azokat korábban már, és ez ugye elkezdődik a 14. századdal, legvége és a 15. század alatt szépen lassan bedolgozzák, felőrlik és csatlakoztatják vazallus vajdaságokként. Ez is egy kérdés, hogy kell ezt mondani. Én a fejedelemséget nem szeretem használni, mert hogy a 19. századig a törökök soha nem mondják rájuk, hogy fejedelemség. Természetesen európai hatása a román történetírásban a 19. században megindul, különösen a francia nyelvű munkákban, hogy a dunai fejedelemségek, de hogy a korabeli források mindig vajdaságot mondtak, ahogyan a korszakunk a 15. századtól a 18. századig én nem láttam hivatalos dokumentumot a román forráskiadások, vagy a román nyelven, vagy a ószláv nyelven kiadott vajdai okleveleknek is Jeu Voda, és akkor megy az illetőnek a neve, Vajda. Tehát nem Jeu Mihály Voda, és nem én Mihály Vajda, és nem használják a fejedelem címet. Na most, tehát ez nem véletlen, mert hogy a vajdai cím és a fejedelmi cím az mást jelentett, annak ellenére, hogy Moldva és Havasalföld esetén már egy nagyon korai időszakban, nem úgy, mint Erdélyben, hogy Erdélyben, de ehhez hasonlítjuk, a erdélyi vajda az a Magyar Királyságnak mondjuk úgy a helytartója Erdélybe, és a Magyar Királyság hierarchiájában mondjuk a harmadik legfontosabb méltóság. Moldva Havasalföld esetében, ahol ugyanúgy a Magyar Királysághoz volt eredetileg a kötődés, ez egy idő után már egy önálló államiságot és egy állami irányítást jelent. És itt választások vannak, aztán gyors cserék, aztán a szultánok csak kinevezgetik őket, de minden esetre valóban egy uralkodói méltóságot jelent, ami Erdélyben később kezdődik, mint ahogy a Moldvában és Havasalföldben, ez teljesen biztos. Szóval nagyon fontos az, hogy milyen méltóságokat és hogyan tekintünk erre, illetve nagyon fontos az, hogy az állami struktúrába milyen szintű államiság épül fel. És úgy tűnik, hogy ugyan ők igazán, ahogy legelején mondtam, a nagyhatalmaknak a fennhatósága alatt álltak, de a belső struktúrájukat tekintve mind egyházi szempontból, mind pedig állami szempontból egy függő államiság helyzetét tudják megteremteni, időnként önálló pénzveréssel, ez még a korábbi időszakokban talán jobban megvan,
A későbbiekben is, amikor egy-egy vajda hatalomra került, akkor egy sorozat pénzt levert azért, hogy azt lehessen megmutatni, különösen amikor nyugat felé nyitanak a 17. században, akkor nagy tallért is vernek ismereteim szerint, hogy lehessen mutatni a követeknek, hogy ez az uralkodó, és hogy van nekünk ilyenünk, de alapvetően a török pénzeket használják, meg a magyar pénzeket. Tehát, hogy ez is látszik, illetve Lengyelország területéről nagyon erős a lengyel befolyás Moldvára nézve. Van egy önálló hadseregük, amit különböző nemzetekből verbuválnak össze, de a vajdának megvan ez a lehetősége, időről időre részt vesznek komoly nemzetközi konfliktusokba is. Ezek közül talán a leghíresebb az a öreg öreg Mircea, vagy Mircea Cel-Bătrân, aki egészen a 1402-ben az ankarai csatáig elment, Bayezid szultán mellett harcolt Timur Lenk ellen. Mert hogy berendelték őket is a szultán, és részt kellett venni az ottani hadjáratokba. És aztán nagyon érdekes, hogy ahogyan az Oszmán Birodalomnak egy ideig a központi hatalma meggyengül, úgy erősödik meg ennek a volt már lassan kialakuló perifériának a szerepe, és ez az emlegetett öreg Mircea, vagy Mircea Cel-Bătrân, ez kifejezetten komoly politikai befolyást is tud magának szerezni, sőt még befolyásolni tudja valamilyen formában annak a török részterületnek a politikáját, ami az ankarai vereség után ugye szétszakad az Oszmán Birodalom, a ruméliai területekre kerül. Szóval, hogy azért komolyan kell venni az államiságukat, komolyan kell venni a törekvésüket az önállóságra, de erre a politikai lehetőség a 19. század végéig nem volt lehetőség, nem adatott meg. Hamarosan ki fogunk arra is térni majd, hogy milyenek voltak például a mindennapok, vagy hogy a nyelvhasználattal kapcsolatban milyen főbb eseményeket, dolgokat lehet megemlíteni, vagy kiemelni, vagy milyen főbb kutatások mutatnak ezekre rá, de amúgy vagyok, menjünk egy rövid reklámra, úgyhogy köszönöm szépen az eddigi válaszait. És a kedves nézőknek is üzenem, ne menjenek sehová, most egy rövid reklám következik, de már is visszatérünk. Melyik a kettő közül a nehezebb, az embert tanítani, vagy a kutyát tanítani? Hát az embert, nyilván az embert, mert mi sokkal árnyaltabbak vagyunk. A kutyára azt szoktam mondani, hogy nála vagy fekete, vagy fehér valami. Azért a kutya intelligenciája 3-4 éves gyermekéhez hasonló. Sokan azon a véleményen vannak, és talán én is hajlok e felé, hogy ezt osszam, hogy például a gyerekeknek az első 3 életévükben mozgóképpen nem is nagyon kellene, hogy találkozzanak. Azt gondolom, hogy minden gyermeket, attól függetlenül, hogy sajátos nevelési igényű vagy nem, egyénileg kellene differenciálni, amit a tananyagok és különböző törvényi hozások nem nagyon engednek meg. Úgyhogy ilyen szempontból a versek olvasása, a verstanulás, versmondás terápiás értékkel is bírhat, és tényleg nagyon sokszor segíthet nehéz helyzetekben. Ha megkapja azt a tervezet, hogy ezt a házat kell felépíteni, egy funkcionális analfabéta, hogy fogja felépíteni ezt a házat? Mint a következőre behozott, tehát Attila szívesen állít valótlan dolgokat itt rendszeresen, de a következőre behozom. A múltban a csőcseréket azt mindig a szélső jobb adta. A mindiget azt nyilván a rendszerváltás óta értem én. Annál visszább Korpányi Ernő kollégán kívül azt emlékezete senkinek nem ér a kötődésem, tehát szerintem ott a sikernek a receptjét azt valahol német Szilárd konyhájába, a madárteljes pacal környékén kell megtalálni. Hát szerintem ez kétirányú dolog, lehet, hogy már hamarabb kellett volna. Nagyon sok termék még olcsóbb lett, mint ástopp alatt. De ne legyenek tévképzeteink ez sehol. Tehát, hogy se Magyarországon, se Németországban, se Franciaországban, se Amerikában. Nehéz elhinni, amit mondanak, mert a valóságot nem tükrözi.
Amint azt már az előző percekben, a reklám előtti percekben is hallhatták a kedves nézők, már merültek fel olyan érdekességek, információk, kutatási eredmények a Havasalfölddel és annak történelmével kapcsolatban, amelyeket vendégünk még meg is fűszerezett egy-két érdekességgel, tévhittel, vagy pedig ugye, ahogy ön is fogalmazott, cáfolható dologgal, információval. Ígértem a kedves nézőknek még ugye itt a reklám előtt az utolsó percben, hogy ki fogunk térni arra, hogy a mindennapokat, akár a nyelvhasználatod, a szokásokat miként formálta a török fennhatóság, a török elnyomás, vagy éppen ahogyan szeretnénk ezt a jelenséget nevezni. Adódik is akkor a kérdés adja magát, hogy miként, milyen velős változások érzékelhetőek, akár a forrásokra is hivatkozva, vagy pedig nyilván bár mindenféle kutatási eredményekre is. Én a forrásokba kapaszkodnék bele, mert hogy az, amivel elsősorban foglalkozok, és hát az első, talán legfontosabb kérdés az, hogy, és ez bizonyos mértékben biztos az oszmánoknak is betudható, de nem csak annak, hanem annak, hogy a központi hatalom mennyire erős. Ahol erős központi hatalom van, azokban az országokban a levéltári anyagokra sokkal nagyobb figyelem fordul. Hosszú időn keresztül egy-egy dinasztia levéltári anyaga megvan Lengyelországban, Bécs a legjobb példa rá, de Velence, nagyon korai időszak, egy pici kis állam Dubrovnikban, 13. századig én magam láttam, 14. század fordulójáig dokumentumokat. A román történetírás számára a források voltak az egyik legnagyobb probléma. És hogyha az első nagyobb összefoglalókat megnézzük, Xenopol nevezetű kutatónak megvan még a 19. században néhány kötete, hát időnként azt kell mondani, hogy tényeket nem ismer, vagy félreért, és ezen nem kell csodálkozni, mert nagyon későn jön létre az a központi hatalom, gyakorlatilag a Moldva-Havasalföld egyesülése után, amikor az európai fejlődés is oda jutott, hogy már az országok maguk is elkezdtek forrásokat kiadni és arra építeni a történetírásunkat. Csak egy párhuzam, Magyarországon ez Európa más területeihez képest egy kicsit későn kezdődött, de a 18. században, vagy a 18. század elejétől kezdve, és aztán, ami a Katona Istvánnak a história kritikája 41 nehány kötettel, ami alapvetően latinul a Magyar Királyság történetét átfogja, na ez, és a 19. század elején fejeződik be. Ez a magyar kiinduló pont, ez Moldva és Havasalföld hasonló időszakában elképzelhetetlen lenne. Most hogy próbálták ezt a 19. században? Nem csak ők, mert ez a magyarok is ugyanezt csinálták, megpróbáltak elképesztő mennyiségű levéltári anyagot felkutatni, és itt mutatnék egy néhány munkát, mindent nem tudtam elhozni, így is jó nagy táskával érkeztem. Kedves erdélyi kollégák szoktak rajtam nevetgetni, mert én ezt a nagy sorozatot Hurmuzakinak mondom, de hogy Hurmuzakinak kellene ejteni. Ez egy bojár volt, egy moldvai bojár, aki saját maga kezdte el gyűjteni Bécsben. A saját megjegyzéseit lehet látni időnként, mert ő akkora nagy ember volt egy időben, Bukovinának volt a bécsi helytartója, hogy ő saját maga bejelölgethette ironnal, hogy milyen iratokat, milyen részeket kell kijelölni. Ezt onnan tudom, hogy én mikor Bécsbe kutattam Erdélyre, Moldvára, Havasalföldre vonatkozó dolgokat, akkor vittem magammal a könyvtárból a vonatkozó román forráskiadást, és meglepetés volt, hogy bizonyos, ahol be volt jelölve ponttól pontig, az volt begépelve, vagy kinyomtatva a 19. századi forráskiadásba. Hát ezt mutatnám fel, ez a
Documente Privituare la Storia Rominilor, de ez egy hatalmas nagy sorozat. Kapásból ugye 39 évről beszélünk alapvetően is ebben a tekintetben. De hogy ez a kötet, tehát ez egy ilyen, hát nem akarok satszolni. Sajnos az nem fért volna. 25-30 kötet, ami sajnos nekem nincsen meg, viszont egy nagyon értékes dolog, mert a román, tehát Hurmuzaki alapítványából a Román Akadémia Lengyelországba, Bécsbe, Belencébe, Franciaországba, mindenfelé elküldte Itáliába a szakembereket, és hatalmas mennyiségben másoltak dokumentumokat, és ami viszont az én kutatási eredményem talán 1899-ben az elsők voltak, akik Konstantinápolyba is küldtek követséget, és ott kezdték másolni. A Bukaresti Román Tudományos Akadémia könyvtárában van olyan 200 19. század vége, 20. század elejé török iratmásolat, és azok mind abban az időszakban hivatalosan a román állam megkereste a török nagyvezéri hivatalt, és onnan másolták a dokumentumokat. Tehát ez kellett ahhoz, hogy modern román történetírás lehessen írni. Egy igazán értékes irat, de hát amondó vagyok, hogy akkor talán menjünk tovább azokkal, amiket még hozott azon kívül, hogy hogyan kötődik minden, vagy amit ugye ma sikerült megnéznünk ebben a részben, mindahhoz, amiről ugye beszélgetünk. Még ha nem haragszik, megmutatok persze, még egy könyvet, mert hogy ebben a témában hogy a magyarországi és a bécsi anyag is teljesen reprezentálva legyen, ez pedig egy Veres Endre nevű kutató 11 kötetbe állította össze, mindet eredeti nyelven, és ugye a 30-as években ez a Documente Privituare la Storia Rominilor Moldávaisi Cári Romaniești, tehát a Erdély, Moldva és Havasalföld történet, ez már az impériumváltás után következik be, és a Veres Endre a 19. században az édesapja egy 48-as emigráns volt, Bukarestben nevelkedett, úgyhogy ő tökéletesen beszélt románul, egyetemi tanulmányait végezte Pesten és Bécsbe, és alapvetően Pesten élt, viszont ez a gyűjtemény, amit csak dokumentének, Veres dokumentének szoktuk mondani, ez kiegészíti tulajdonképpen a Hurmuzakit, és így egy 16-17. század és 18. századra vonatkozó alapforrások gyűjteményét jelenti a román történetírása. Hogy nézett ki a román forrás? A 20. században, tehát a második világháború után nagy mennyiségű forrást adnak ki Moldváról, Havasalföldről, mind a két vajdaságról, de ott ezek mind a kolostorokban fennmaradt dokumentumok 15. századtól, mindegy házi szláv nyelven van írva a 16. század, 17. század fordulója környékéig, tehát román nyelvű források későn jelentkeznek. Krónikák vannak, de későn jelentkeznek. És ami talán mostanában már meglepetés, ezt most vásároltam Bukarestben tavaly, egy paleográfiai kézikönyv, lehet látni, hogy ami a kutató számára természetes, Cirill betűvel. Mert hogy a 19. század második felébe állnak át a latin betűre, és ez teljesen természetes, mert a vallás határozza meg, hogy melyik kultúrához tartozik az ember, és Havasalföld is, Moldva is. Ugye nem lehet ilyenbe külön választani őket, ortodoxiához tartozott, Bizánchoz, utána pedig majd később autokefál önálló egyházak lesznek, de az írásképük nagyon sokáig megmarad, és hát látható, hogy elég későn megjelenik nyomtatásba is, de politikai jellegű forrás nagyon kevés maradt meg. Tehát ami a román történetírásnak egy nagy problémája,
ami nincs Magyarországon és nincsen Lengyelországban, vagy nincs Törökországban, hogy mindennek, politikai témáknak is utána tudunk nézni, nagyon-nagyon nehéz olyan forrásokat találni, ami egy-egy politikai problémát érint, ahhoz nyugat-európai vagy törökországi levéltárakba kell járni. Ez főként minek köszönhető ön szerint? Vagy inkább minek betudható, nem is feltétlen köszönhető, nem így fogalmaz? Én úgy gondolom, hogy ez az államnak a fejlettsége, illetve az, hogy tehát nagyon későn jelenik meg az önállóság. És a törökökkel való kapcsolattartásban, például ez teljesen természetes, törökökkel való kapcsolattartásban a havasalföldi vajdák, havasalföldi vajdai aláírással és havasalföldi piros pecsétnyomóval, de törökül mennek a levelek. Úgyhogy Isztambulban jó párat lehet ilyet találni, nem rettenetesen sokat, de jó párat lehet találni, ami mutatja, hogy a nemzetközi gyakorlatban, vagy akár az országon belül is a nyelvhasználat, a román nyelvhasználat nagyon későn kezdődik. Hát ez a politikai helyzetükből is adódik, meg valamilyen szinten talán a vazalusi helyzetükből is adódik. Próbáljuk meg egy kicsit még olyan szinten is talán a kedves nézőkhöz közelebb hozni, még közelebb hozni a beszélgetésünket, hogy amit a reklám alatti percekben is beszélgettünk, hogy ebben az adott korszakban milyen olyan személyeket tudunk akár kiemelni, akik általánosan léteznek a köztudatban, és nyilván ilyenkor nem csak megemlítjük ezeket a személyeket, hanem hogy mi kötődik hozzájuk a mi kontextusunkban jelenleg. Csak hogy a helyzetet lehessen látni, ugye mindenki ismeri a Vlad Drakult, vagy Dracula vajdát. Nagyon fontos személyiség, és ugye a román történetírásban is, meg hát a népi gondolkodásban, hogy a Dracula, az ördög hozták össze, tehát azt mindenki tudja, hogy Vlad Dracula az Zsigmond király, magyar királynak, majd német-római császár által alapított lovagrendjének, a sárkányos lovagrendnek a tagja volt, és ő is, és utána a fia, ugye ő Vlad Dracul második Vlad, és a harmadik Vlad, akit Cepesnek hívjuk, aki karóba húzta a török foglyait, hogy mind a kettő viseli ezt a Dracul, ezt a címet, mert hogy a Dracul az ugyanúgy a sárkányt is jelenti, vagy jelentette a románban, ezt most nem tudom pontos, hogy most hogy van, valószínűleg most is ugyanígy van. Mind a kettő a magyar történetírásnak egy nagyon fontos, hát a két Vlad, az egyik nagyon érdekes, az első török-magyar béke 1444-ben név szerint megemlíti, olyan szempontból, és ez is a Havasalföld helyzetét mutatja, hogy pontosan meghatározzák, hogy ugyanazt az adót kell neki befizetni a török szultánnak, mint amit a magyar királynak 1444-ben. Ennek latinul maradt meg a dokumentuma, egy Francis Pál publikálta először, egy kolozsvári román kutató, Itáliában találta meg, de nagyon fontos dokumentum. És aztán egy másik dokumentumban viszont a Vlad Cepesről is van szó, ugye 1451-ben, amikor viszont megmaradt második Mehmed időszakából Magyar Királyság és az oszmánok békeszerződése. Ez egy különlegesség, hogy egyáltalán ez ilyen részletesen megmaradt, és gyönyörűen lehet látni ott is, hogy milyen volt Havasalföldnek a helyzete két nagyhatalom között. Ugyanúgy, ahogy benne van Brankovics György Szerbiája, ugyanúgy, ahogy megvan Dubrovnik, tehát hogy az egész régióról megegyezik a két nagyhatalom egymással, a szolgáltatásokkal, a katonai szolgáltatással, az anyagi, pénzbeli szolgáltatásokkal, úgyhogy ez nagyon-nagyon érdekes ezekre is figyelmet fordítani. Van egy másik nagyon érdekes elem, hogy havasalföldi vajdák közül 2 előfordult a hosszú török fennhatóság alá. Ugye említette azt, hogy
hogy milyen volt a hatás a mindennapi életre is akár, hát nagyon erős. 2 vajda van, aki áttér az iszlámra, és mind a 2 utána komolyabb török méltóság. Az egyik Mihnea Turcsitul, aki a második, 2-szer volt vajda, a második vajdasága után áttér az iszlám hitre, és utána Mehmed néven fog a Havasalföldnek a túlsó partján, a Duna túlsó partján lévő tartományba szandzsákbég lenni, a nikápoi szandzsákba. Tehát nem véletlen, hogy a volt vajdát oda helyezik a határokhoz, mert mindent ismer a volt országában, és pontosan figyelemben tud lenni minden apró mozgásra, gondolom, igazi stratégiai lépés. Igazi stratégiai lépés volt. A kultúrára nézve, ezt nem hoztam el, érdemes lett volna, ha egy kicsit jobban elgondolkozok rajta. Egy gyönyörű könyvet adtak ki Bukarestbe, arról, hogy a 19. századi román festészet hogy ábrázolja a bojárvilágot, a bukaresti polgári réteget. És hát bizony azt kell mondani, hogy a 19. század közepetáján Bukarest egy nagyon orientális város, és tehát mielőtt Itália fele nyitnak, vagy Franciaországba küldenék a tanulókat, és ez az itáliai, latinos, franciás kultúra erősen megjelenik, teljes mértékben török bugyogó van. Ha egy bojár valaminek tartotta magát, akkor albán pipagyújtogatója volt, és úgy kellett megjelenni neki, úgy kellett viselkedni, mint egy török úrnak. Igen. Ha megengedi még egyet, akár az uralkodónak is úgy épül a kastélya, hogy van egy nyugati szárnya és egy keleti szárnya. És a keleti szárny az török fegyverekkel, török bútorokkal van felszerelve, és a nyugati az pedig az európaiaknak megfelelő módon. Tehát ez a kettőség, ez nagyon sokáig jellemző Havasalföldre. Ez ugyanúgy megfigyelhető az ön által vizsgált korszaknak a végén is, tehát hogy ugyanolyan erősen, mint például a korszaknak a közepén? Vagy azért úgy van nagyon szépen lehet látni, hogyha a portrékat végignézzük. Ezt én szeretem, az oszmán szultánoknál is lehet látni, hogy az öltözködési szokás hogy jelenik meg, és a 19. század 30-as éveitől kezdve egyszer csak az ilyen második Szülejmán, vagy első-második Bajezid idejében ez a nagy bő kaftánok, meg hatalmas turbánok lekerülnek, és hát kell, hogy egy fez legyen, vagy egy kisebb turbán, de hogy az öltözék már európai, na pontosan ugyanez mutatható ki. A 19. század második felétől a havasalföldi vajdák portréin európai szabású és ilyen francia divatú egyenruhák jelennek meg. Addig viszont sokáig, ami nálunk nem, ami Magyarországon a 16., 17. században, 17. században főúri viselet volt, aminek van egy orientális jellege. Egy török sárga csizma, sárga papucsot hordanak, hosszú kaftánszerű ruhát, nagy süveget. Na, ezek a ruhák, ezek az öltözékek Oroszország, Lengyelország, Moldva, Havasalföld, Erdélyt oszmán birodalomnak a görög részét teljesen hatás alatt tartotta, de Havasalföldön ez egészen sokáig megmarad, hogy egy ilyen nem törökös, hanem egy ilyen, mint az erdélyiek, ahogy öltözködtek a 17. században, ugyanúgy mutatkoznak a képeken. Egy utolsó kérdést engedjen meg még itt az adásnak az utolsó 1-2 percében, mégpedig az, hogy mindezen kutatások, mindezen szemlélet és felkarolt időszak, meg hát nyilván az az időszak, amióta ön is foglalkozik aktívan ezzel a témával.
Jelenkorunkra milyen lecsapódása van ennek a történelmi tanulmányokat, kutatásokat tekintve, a feltárásokat, vagy pedig bármilyen fajta későbbi gondolat vagy kutatás cáfolatokat tekintve? Mit hordoz ez nekünk? Nagyon szépen köszönöm. Nagyon féltem, hogy az időt úgy fogjuk eltölteni, hogy Vitéz Mihályról nem tudok szólni egy szót se. Pedig Vitéz Mihály nélkül egy ilyen beszélgetés nem lehet. Több is lett volna még, aki fontos lenne, de hogyha ön ezt úgy közelíti meg, hogy a mai világra mit jelent, akkor azt mondom, hogy a román-magyar viszonyban, vagy a román nemzeti ideológiában Vitéz Mihály meghatározó. És a korszakunknak az embere. Mert ugye nagyon nagy az eltérés, ahogy a magyar szemlélet és a román szemlélet vizsgálja, és az a kép, ami a mai Nagy Romániában, hogy ő az, aki először egyesíti az országokat, és a többi, hogy ez egy tehát a kisgyerek, román kisgyerek ezt tanulja, és el nem tudja képzelni, hogy ebbe bármiféle kis huncutság lenne. Én úgy gondolom, hogy így gondolkozunk, különbözően gondolkozunk például Vitéz Mihályról, az pontosan mutatja azt, hogy mi a különbség a mi történelmi nézőpontunk és a román történelmi nézőpont között. Példának okáért, ugye őt Vajdán, vagy Havasalföldi Vajdának tartjuk, ugye az is volt. Aztán említjük róla azt, hogy Moldvai Vajda volt 3 hónapig, gyakorlatilag jelentéktelen, mert a hatalmát pillanat alatt megbuktatták a lengyelek Moldvába. Vagy igen, Moldvába, Erdélyben viszont, hogy őt is erdélyi fejedelemnek szokták tekinteni, soha nem tekintette magát, ő magát erdélyi fejedelemnek. Az erdélyiek mondták neki azt, hogy urunk, lehet még azt is, hogy fejedelmünk, mint ahogy a korban a méltóságokat meg lehetett szólítani, már ebben sem vagyok biztos, de a hivatalos, eredeti Erdélyben kiadott leveleit láttam, és mindig locum tenensként, a magyar király helytartójaként használta. Soha nem. A Vóda kifejezés a cirill betűvel írt, mint Vajda, az pedig mindig a havasalföldi uralmára vonatkozik. Tökéletes példája annak, hogy lehet egy történelmi személyiségből egy politikailag jól használható eszközt csinálni, ami meg lehet látni, hogy a román nemzeti ébredés időszakának az elején sem volt ennyire előre tolva, hanem ez majd valamikor a 19. században, amikor megjelenik a nagy ideológia, hogy a román országokat egyesíteni kell majd, és ugye Moldvát és Havasalföldet sikerült, és ugye kitekintenek Erdélyre nézve, akkor a Balcsescu időszakától kezdve majd egy programadó dolog, hogy azt kell megvalósítani, amit megvalósított Vitéz Mihály. Most visszafordulva a kérdésre, a havasalföldi viszony és a magyarokhoz való, havasalföld magyar államhoz való viszonyának a legegyértelműbb igazolása a eredeti román neve. Mert Havasalföldnek nem Cára Romaniászka neve, hanem Ungro-Valahia, a magyar Valahia, a magyar Olaszország. Úgyhogy ha valaki ezeket a dokumentumokat, amit a Veres Endre kiadott, és elolvassa a magyarul írt vajdai leveleket, amit a magyar hatóságokhoz, a magyar fejedelmekhez írtak, akkor egy nagyon jó viszony, egy nagyon baráti, egymás segítő viszony derül ki belőle, amiben nem véletlen az a névhasználat, ezt még a 17. században is így használták, pedig akkor Erdély volt, csak akkor is ugyanúgy a névhasználatban Erdélyt nem Erdélynek hívják, Havasalföldről nézve, hanem Ungáriának,
Magyarországnak, és magukat pedig továbbra is Ungrovalachiának. Tehát, hogy nagyon jó viszony volt, kulturálisan Havasalföld nagyon erősen kötődött a magyar államisághoz. Egy gyors példát még, ami tényleg nagyon érdekes, Székelyföldön volt egy konferencia, és egy bukaresti nagyon művelt művészettörténész hölgy az ottani előadásoknak az anyagát, a képanyagát megnézte, és azt mondta, hogy ő nem is érti, hogy mindenki a havasalföldi építészetet és a havasalföldi az épületeken belül a bojároknak a anyagi kultúráját Itáliához köti. Hát tulajdonképpen egy az egyben minden ugyanúgy van, mint ahogy Erdélyben volt. Tehát az erdélyi mintát követték. És azt hiszem, hogy ez volt a logikus, hogy Erdély annyival bentebb volt nyugat fele, a szászok készítették az erdélyieknek is az ilyen típusú tárgyakat, ugyanúgy az értékes ötvös műveket és mindent, és hatalmas kereskedelem folyt le Havasalföldre, és szállították ezeket a dolgokat. Úgyhogy a mai napra nézve nagyon fontos lenne a történelmünket azt szerint nézni, korszakokra lebontva, nem utólagosan egy traumából nézve, hanem az alapján, ahol a korszakban, abban a korszakban vizsgáljuk, amiben ez a kérdés felmerül, és hát meglepetéssel lehet látni majd, hogy a 16-17. Században különösen, és még a 18. században is Havasalföld felé, Magyarország felé nagy respektus van, és kifejezetten jó viszonyt lehet általában megfogalmazni a két terület kapcsolatát tekintve. A kutatások szempontjából egy igazán előremutató, egyben pedig a műsor szempontjából egy kitűnő zárószó volt ez szerintem. Köszönöm szépen, hogy elfogadta a meghívásunkat. Én is nagyon szépen köszönöm. És a kedves nézőknek is köszönöm szépen, hogy ebben az adásban is velünk tartottak. Tartsanak velünk legközelebb is. Viszontlátásra!